Egy súlylökőnek nem okozott akkora problémát a vírus első hulláma, az edzés kiesések és a versenyek hiánya, mint egy bármely más egyéni sportág képviselőjének. Persze a Tolna megyei atlétika dobó szakága egyik, hanem a legígéretesebb képviselője, Klingl Réka sem vitt haza magával 3-4 kilós súlygolyókat, hogy azokat házuk erre alkalmas területén, vagy akár a Hőgyészi Szabadidő Parkban kilökje. Summa summarum, a hőgyészi illetőségű dobóatléta, a Bonyhádi AC versenyzője ott folytatta, ahol a fedett pályás idényben abba hagyta. Miután az aktuális magyar junior bajnokot köszönthettük a napokban lezajlott magyar junior bajnokság után Klingl Rékában. Ismerve az aktuális vírushelyzetet, alig ha nem a versenyidény véget ért számára sajnos. Az erőnléttel nem volt semmi baj, tehát fent tudtam tartani magam még a vírus időszakban is otthon. Érdekes módon visszajöttem valamilyen szinten, még fejlődtem is néhány területen. A technika tökéletesítése persze benne volt, és az idei szezon az elég érdekesen nézett ki, mert 3 kilós súlygő és 4 kilós súlygő között váltogattunk versenyeken, és ugye azért mégiscsak a súlykülönbség miatt egy kicsit más, hogy áll az ember a technikájához. Igazából csak a kis nagyon kicsi dolgokat kellett még tökéletesíteni igazából a munkán, de hát soha semmi nem teljesen tökéletes. Az országos junior bajnokságot az első sorozatban elért dobásával gyakorlatilag megnyerte. A második helyzetre 2 métert tudott ráverni Klingl Réka. Ami a szabadtéri versenyeket illeti, 3 kilós golyóval egy év alatt majd 1 métert fejlődött. 14 méter 72 centiről az úgynevezett házi liga döntőn 15 méter 42 centire repült tőle a súlygolyó. Réka korcsoportot fog váltani, a legfiatalabb lesz az U20-asok között, és a golyó is nehezebb lesz, 4 kilósokkal kell majd versenyben maradnia a hazai élmezőnnyel. Momentán 13-29-et tud ezzel a kéziszerrel. Az itteni gimnázium hírneve és az atlétika okán választotta a Bonyhádi gimnáziumot, az itteni sportegyesületet a dobószakág Remek Tamási műhelyében felfedezett és ott megalapozott dobóatléta. A Réka nagyon jó eredményekkel érkezett, Tamásiba készült Laca András vezetésével, ami nagyon jó alapokat kapott, erre lehetett építeni. Az, hogy elindult egy kiemelt súlylökő program az országban Eperjesi László vezetésével, Márton Anita világbajnokunk edzőjének vezetésével, ez egy következő löketet adott. Én úgy gondolom, hogy minden feltétel adott a Rékának, hogy ő kiteljesítse önmagát. Én nagyon bízom benne, hogy a következő évek is ilyen fejlődést hoznak, mint az előző évek. Tehát nem járunk rossz úton, látjuk, hogy mit kell tegyünk a jövőbe. Komoly kihívás egy junior mezőnybe megkapaszkodni nemzetközi szinten. Hát ez nem egy babazsúr. Az a jó. Picit késett a ballán. Picit késett. Jó. Kis pihi. Eljött a technikai váltás ideje. A statikus becsúszásosról át kell állni a pörgős forgóssá. Ott jártunkkor már ilyen típusú edzés zajlott. Míg az elején tartanak nagyon, hónapok kellenek ahhoz, hogy a versenyző a láb, a karmunka összhangját, a helyes mozgás koordinációt megérezze, minek után méteres javulásban reménykedhessen. Tudjuk a számokat, az atlétika könyörtelen, mert ott centiméterek vannak, és mi is kellő komolysággal állunk neki. Nagyon kell vigyázzunk, hogy ez a távolság ne jelentsen terhet a következőkben, hanem sokkal inkább lehetőséget és motivációt. Ebből nincs hiány, mert Klingl Réka annak ellenére, hogy a súlylökés a fő versenyszáma, a diszkoszvetésben is változatlanul jeleskedik. Ebben is ott van korosztálya élmezőnyében, és nem adja fel ezt a számot. A mondó, 2 versenyszám nála jól megfér egymás mellett. Ha valaki kicsit elmélyültebb ebbe a dobószakágba, a súlylökésbe, 2 technika van, a háttal becsúszás és a másik a pördületi technika, a forgásos technika. A Rékának a testmagassága ez utóbbit indokolja. Viszont ez egy összetettebb, egy lényegesen nehezebb, hiszen itt egy forgó mozgásból kéne az egyenes megtalálni. Nincs más választásunk, mint lépni előre. Nem lesz könnyű, mert először az eredmények nem biztos, hogy úgy fognak jönni, viszont hogyha ő ebbe megszilárdul, csak akkor van esély a nemzetközi szint utolérésére.
Ha minden igaz, a jövő évben junior EB-t rendeznek atlétikában, és bizony már a kvalifikációs szint eléréséhez is van még hová fejlődni. Szint egyenlőre még nincs meg, igazából csak találgathatunk, de olyan 15 méter környékén lesz 4 kilóssal a szint, ahogy számolgattuk edzőmmel. Szóval... Mennyire vagy tőle? Hát az olyan 2 méter, 2,5 métert még minimum rá kéne raknom a jelenlegi lökésre, hogy kvalifikálhassam magam az Európa-bajnokságra, de még akkor se egyértelmű, hogy azért vinnének, mert a korosztályban most többen vagyunk, akik lehetségesen is szintet löknénk. Az idő, mint az egyik legfiatalabb hazai súlylökő tehetségnek, neki dolgozik kétségtelen. Jelzésértékű, hogy a felnőtt magyar bajnokságon már negyedik tudott lenni. Akinek a példaképe magától értetődően a sportág magyar világbajnoka, olimpiai bronzérmese Márton Anita.